Figyelem! Orbán Gabi egy profi edzősportoló. Ne próbáljátok leutánozni otthon vagy bárhol, amit a csatornáján láttok. Bám, Orbán Gabi fog átugratni minket. És milyen jó lesz. Rugom a pedál. Húzom a féket. Három greenis megoldal a zsebbe, az utcán tekerve, jöhet bárki szembe. Rugom a pedál, húzom a féket, egyet üzenek, szopjanak a kékek. Szopjanak a kékek. Szopjanak a kékek. Dobjad a lájkot, dobjad a lájkot, dobjad a lájkot, OG. OG fam, sziasztok! Tegnap újabb videó, kellemes reggelt, kellemes délután, nem tudom mikor nézem, nem is ez a lényeg. Majd pénteki nap van, és éppen tartunk a rádió fele. Ugyanis hétvégén van az országos bajnokság, amire ugye nem egyszer mondtam, hogy végül nem megyek, mert úgy volt, hogy dual-trial versenyt csinálnak. Aztán tegnap előtt mégis felhívott a másik, hogy rendes verseny lesz. Úgyhogy hát igen, egy nagy geciség az egész, ugyanis kis bringával például egyszer nem voltam pályán, jó rázaszhat. Nagy bringával egyszer voltam pályán, úgyhogy elmondottam, hogy kurvára fel készülve. Na de nem is húzom tovább a szót, megyek gyorsan, el egy picit késve. És a rádióban fogok erről beszélni, hogy részletesen. És ami nem tetted meg, iratkozz fel a csatornámra, kapcsolj ki egy kis harangot, adj egy lájkot, egy kommentet, hisz neked ez mind ingyen van, nekem meg kurva nagy segítség. Majdnem elestem, megfogtam. Szóval jövök vissza a rádióból, elvég késve, úgyhogy nem is élennék, hanem mennék el késve, nem? Újra a sport a téma itt a Sepsi Rádióban, a következő néhány percben Orbán Gabit köszöntöm itt a stúdióban. Triálos sportoló, ugye a két keréken való ugrálás, vagy az egy keréken való ugrálás nagy bajnoka. Nem véletlenül mondtam a két keréken, hisz vannak olyan pozíciók, amikor két keréken, máskor pedig többnyire egy keréken kell ugrálni úgy, hogy a láb nem érheti a földet. Erről szól ez a különleges sportág, amelynek hát mondhatnám azt is, hogy egyedi képviselőjét szűk térségünkben Orbán Gabi. A hétvégén pedig újra lesz országos bajnokság, úgyhogy tartunk egy kis beszámolót, és megemlítjük azt is, hogy egy újabb rekord kísérletre készül gyór nap, mint nap. Itthon Sepsiszentgyörgyön Orbán Gabi. Szia Gabi, köszöntelek! Üdvözlök mindenkit, hello! Volt idén hivatalos verseny? Hát idén úgy volt, hogy a srác, ugye, ahogy mondtad, hétvégén lesz Radaucon az országos bajnokság. Idén már volt Radaucon egy román kupa. Nem értettem, hogy mi értelme volt csinálni egyetlen egy román kupát, mert ugye a kupának az lenne a lényege, hogy több romáson szeded össze a pontokat. És hát évelején a srác az azt mondta, hogy akkor lesz egy román kupa még már. És ugyancsak egy versenyző. Igen, ő egy versenyző. Azt mondta, hogy lesz márciusban egy román kupa, illetve ugye most július 30-án az OB, az országos bajnokság. Július 30-án az a verseny végül nem volt megtartva, már lementek a versenyzők, de egész nap esett az eső. Úgyhogy én hivatalosan nem láttam egy videót vagy egy képet, se pódiumot azt kiosztották. Egymás között szerintem így eldöntötték, hogy akkor te lesz az első, te lesz a második. Jó így, oké. És az az érdekessége mostanáig az országos bajnokságnak, hogy ez úgy volt eddig egész tegnap előttig, vagy tegnapig úgy volt, hogy nem is megyek, mert a srác 2 hete közölte, hogy ő nem szeretne egy rendes versenyt csinálni, hanem csinál egy ilyen dual-trial versenyt, meg egy side-overt. A dual-trial verseny az ilyen, igen, ez egy ilyen látványosabb dolog, ugye a nézőknek szerintem egyértelmű, az abból áll, hogy van 2 tükörpálya egymás mellett, és akkor egymás ellen versenyeznek oda-vissza. Ez ilyenkor nem annyira a technikáról szól, hanem ugye a gyorsaságról, van egy pár ugrás, és akkor ugye gyorsabb értelemszerűen nyer. Ugye hát ezt könnyebb megszervezni is, már ugye egy 2 egyforma pályát kell csinálni, nem kell annyit kínlódni. És mondta, hogy ő el szeretné vinni ezt az országos bajnokságot ilyen show fele. És akkor én
én is így álltam és kérdeztem tőle, hogy oké, de akkor az idén ki lesz nekünk az országos bajnokunk, vagy mi szerint lesz az eldöntve, hogy ki az országos bajnokság. Ugye, mert azt kell tudni, hogy az egyedüli országon belüli verseny, amire kapsz nemzetközi ranglistára pontot, az az országos bajnokság. És akkor mondtam, hogy de akkor ez hogy lesz? Hát ő már annyi titulus nyert, mert ugye ő papíron 12-szeres országos bajnok, ő már annyi titulus nyert, meg minden, hogy őt nem érdekli ez a dolog. Ugye azt kell tudni, hogy egy-egy évben ő 3-4 titulust is nyert, mert olyan kategóriákat szervezett, hogy U18, U19, U20, U21, de hát nem is létezik, de ő országos bajnok lett benne. És akkor azt mondta, hogy ő nem fog szervezni versenyt. Én erre mondtam, hogy hát figyelj, én most egy ilyen boltságra nem fog felmenni 400 km-t ugye Radaucra, úgyhogy puszi keksz, én nem megyek, sziasztok. Ez volt ugye 2 hete, és akkor tegnap előtt fölhívott, hogy hát a federációtól is rászóltak, hogy ez így nem lesz jó, mert hát akkor ki lesz az idén az országos bajnokunk, hogy lesz ez meg, mi lesz, és hát akkor végül mégis rendes verseny lesz. Tehát ugye én ilyenkor most ott vagyok. Ilyenkor mekkora mezőny? Hát ilyenkor a mezőny az elitbe szerintem, aki le van licencelve, az 4-5-6-on vagyunk. A seniorba szoktak szerintem ilyen 8-9-en lenni, de most ugye mindenki, úgy, mivel azt hitte, hogy ilyen dual-triál versenyszára nincs, amit nagyon edzél, mert ugye úgy szokott lenni 2-3-4 ugrás, egyfele meg visszafele. És arra nincs, amit nagyon készült. Tehát így most nem edzett senki az országos bajnokságra. Most azt nem tudom, hogy ez mennyire volt számára, vagy felőle tudatos, hogy ezt akarattal csinálta így, hogy a mezőnek a nagy része az ne is edzen. Azt kell tudni, hogy én idén egyszer voltam triálpályán, kis biciklivel nem is voltam triálpályán, úgyhogy hát érdekes lesz az országos bajnokság. Edzeni edzel, mert ugye a ti sportotok is van, hogy 2 részből áll, egyfelől erőnlét, ami nagyon fontos, Hát igen. és másfelől pedig hát a technikai tudás. Hát mint említetted, készülök egy Guinness rekordra, ugye augusztus 11-én a Sigfesten, hogyha minden összejön, akkor a tavaly elmaradt Guinness rekordot végre sikerül felállítanom. És akkor én úgy is voltam, hogy elengedtem ezt a versenyt az idénre, hogy azt mondtam, hogy hát akkor nincs amit itt kínlódni erre. És ugye hát még a triálpálya, amit már 15 éve építenek, az még idén se lett meg. De hát ma láttam, hogy a skateparkot is 60 nappal arrébb tolták, de hát én évelején viccesen mondtam is, hogy ez december 24-én hát lesz adva. Nem értem, hogy mi történik, és tényleg nagyon nagy szégyennek tartom, hogy egy ilyen skateparkot augusztus közepére, szeptember végére akarsz átadni, mikor ez egy nyári sport, és szegény fiatalok, akik mentek volna idén már versenyekre, vagy valamit akartak volna csinálni, azok még egy évet elvesztettek. Visszatérve egy kicsit a rekordkísérletre, ez az egy keréken való ugrás. Így van, a hátsó keréken ugrálást szeretném megdönteni. Ugye most is az én rekordom, én is azt mondtam annak idején, hogy saját rekordomot nem fogom levárni, vagy nem látom nagy értelmét. De ugye tavaly szerettem volna már megdönteni, ugyanis, hát mint mondtam, én is most már fiatalabb nem leszek. Ugye 2016-ban döntöttem utána a rekordot, azóta nem nyúltak hozzá, tehát nem sikerült megdönteni. De próbálkozás volt? Nem tudom ezt sajnos, már ugye, hát ilyen hivatalos Guinness próbálkozásról nem tudok, viszont ugye ugyanúgy, hogy én is fogom csinálni, ott van még ez a videóbírós sztori, amiről te nem tudsz, hát azt be kell küldeni a bizonyítékokat a Guinnessnek, és majd ők elbírálják, de hát erről nem lehet, ez nem publikus, hogy most valaki próbálta, nem próbálta-e. Jelen pillanatban, ha felmész a Guinness World Record website-ra, ott még én vagyok a hivatalos rekorddöntő, és úgy voltam vele, hogy ha 561 darabból, és úgy voltam vele, hogy ha 6 év alatt ezt nem tudtam megdönteni, én meg már fiatalabb nem leszek, megpróbálom még egy picit fönnebb tornászni, és akkor szerintem ezt a rekordot biztos, hogy egy darabig, amíg nem fogja valaki megdönteni, vagy ha még lesz bennem erő, akkor megpróbálom majd akkor, de nem szeretném piszkálni. Viszont ugye ezt a tavaly szerettem volna, de hát ugye tudjuk, hogy a város az mennyire támogat engem ebben. Úgyhogy az idén most össze fog jönni. Én azóta is azért bárhol megyek sóra, meg mindenre szoktam ezt hangoztatni, hogy mennyire jó a városvezetésünk, és mennyire segít engem. Úgyhogy a reklámot azt mindenfele megcsináltam, és az az érdekes, hogy ugye a legtöbb ilyen sót azt polgármesterek meg ilyenek hívnak, és ott is ki vannak akadva, hogy de hát a tétek, a magyar polgármester meg hogy nem hagyja. Tehát ezt nem érti senki sem, hogy mi folyik itt Szentgyörgyön. Hát Szentgyörgy, tudjuk ezt.
Milyen biciklivel fogsz ugrálni? A kis bringával fogom a hátsó kereken ugrálást Viszont csinálni. amikor 16-ban felejtődött, Akkor is a kis bringával csináltam. 14-ben az első Guinness rekordnál csináltam nagy bringával. Hát értelemszerűen azért kis bringával picit egyszerűbb. Más a geometria, picit könnyebb állni, közel vagy a talajhoz is. És hát láttam ugye a 2014-ben, amikor megcsináltam én először a rekordot, 2015-ben egy olasz srác ugye megdöntötte, és arról láttam a videót, és láttam, hogy ő is kis bringával ugrált, és akkor úgy döntöttem, hogy hát akkor én is azzal fogok, mert ugye először nem volt teljesen tiszta az, hogy milyen bringával lehet ezt csinálni, már úgy írta, hogy normális bringával, még emlékszem, hogy egy ilyen kötegelővel, még egy ülést is felkötegeltem volt a triálvázra, hogy legyen standard bringa kinézete a bringának, de hát ezek mind plusz súlyok voltak akkor, nem is gondoltam én bele, hogy most oké, hogy egy ülés pár száz gramm, de azért mikor 500-at kell ugrani, azt a pár száz grammot még kell hozzad magaddal. Most nem azt mondom, hogy mondd el, hogy konkrétan mennyit ugrasz egy edzésen, hogy maradja meg a suspense, hogy ott, amikor majd élesben csinálod, akkor eljutsz mondjuk egy 500-hoz, akkor vajon mennyi van benned, de ha már többször említetted azt, hogy neked sem állt meg az idő, úgy emlékszem, azt beszéltük, hogy ebben a triál sportban 30 plusz fölött van az igazi érettsége a sportolónak. Te ott vagy. Én őszintén elmondom, szerintem van bennem kakaó, őszintén elmondom, hogy edzésen nem szoktam feszegetni ezt a dolgot, ugyanis emlékszem, mikor utoljára csináltam ugye a Guinness rekordot, azért az 561 után, nem tudom, szerintem 4 órán keresztül a mobiltelefont alig tudtam megfogni, ugye elfáradtam, és napokig fájt a karom, a vállam, és pont ezt nem akarom. Nem a lábad fájt. Hogy? Nem a lábad. Nem a lábad. A lábadat is érzed, de inkább az alkar, váll, ilyesmit erőltetsz meg. És pont azért nem akarom ezt csinálni, hogy nagy valamit meghúzzak, valamit elszakítsak, vagy valami, és akkor ott leszek, hogy tegnap a blokk előtt sikerült a Guinness rekord, amikor föl kell állnom a színpadra, akkor ott van egy elszakadt izmom, vagy egy meghúzódott jobb karom, és akkor majd nem fogom tudni csinálni. Azért hát én úgy szoktam erre edzeni, most például az egyik az, hogy 4 órát ugrókötelezek. Hogyha valaki ugrókötelezik, ugrálta, az tudja, hogy 1 perc is elég sok. Ott tartok most, hogy 4 órát egy végben lenyomom. Mellette persze edzés végén, meg edzésen rengeteget ugrálok hátsó keréken, ugye a sportnak az egyik alatt. Az mennyi idő alatt volt? Hát az 5 perc valami. Tehát azt kell tudni, hogy a Guinness rekord az onnan számolódik, hogy elemelted az első kereket és visszatetted a földre. És értelemszerűen a hátsó keréken neked nincs időd áldogálni és aludni, hogy pihenni, úgyhogy el kell kezdeni ugrálni, és akkor még van neked kakaód, addig ugrálsz, utána meg visszateszed az elejét a földre, és remélhetőleg sikerült megdönteni a rekordot. Jó, ez akkor augusztus 11-e. Így van, Sigfest. Jó, ott leszünk. Visszatérve a hétvégére, akkor végül is egy klasszikus forgatókönyv szerint elmondani triál verseny lesz, és itt akkor mondjuk el, hogy általában kétféle kerékpárral szoktál menni a versenyre, ha bár az egyik kedvenced, mint a másik. Most akkor mind a két bringát viszed, vagy csak az egyik? Így van, mind a két. Egyedül ezt kell tudni, hogy én egyedül az országos bajnokságon szoktam indulni ugye a 20-as kategóriába is. De ez a 20 szólos. Ez a 20 szólos, igen, a kis BMX kerekű, úgy szoktam mondani, trial BMX, de nem trial BMX ez, hanem ez az igazi eredeti trial bringa a kisebb, és utána alakult ki a 26-os. Értelemszerűen nekem a 26-os az első profilom, mert az abban vagyok benne most már 2003 óta, kis bringával, meg talán 13 óta, úgyhogy elmondhatom, hogy a nagy bringával 20 éve, a kis bringával meg 10 éve tolom, és igen, 2 kategória lesz, elméletileg kéne legyen 4 vagy 5 pálya, amit meg kell csinálni 2-szer. Ez itt nálunk Romániában általában úgy szokott kinézni, hogy ugye a srác, aki szervezi a versenyt, csinál 4 pályát, aztán egyet megyünk, hogyha jól áll, akkor úgy dönt, hogy 1 kör elég lesz, hogyha nem áll jól, akkor még megyünk 1 kört, valahogy a nyakába felteteti az aranyérmet, általában az így szokott lenni. Azért azt elmondom, hogy az idén ugye a Guinness rekordra lehívtam a federáció elnököt is, és vele is beszéltem, és mondta, hogy ha megoldható lenne, akkor jó lenne jövőre
itthon Szentgyörgyön csináljam én meg, mert azt mondta, hogy most már neki is tele lett a hócipő ezzel a sráccal, hogy ez nem normális, így egy az egybe azt mondta, hogy ilyet még nem látott, hogy tiszta egyedül kijelentette, hogy kampionat nacionál, tehát hogy országos bajnokság, nem, a federáció nem beszélt semmiről, akkor tiszta egyedül eldöntötte, hogy dual triál, kampionat nacionál csinál, és akkor végén a federáció kellett ráüssön a fejére, hogy hello, ez így nem téma, nem lehet ezt megcsinálni, mert ugye hát a verseny az a külföldi szabály szerint kéne menjen. És már látom most, hogy nem lesz... Nemzetközi szabályzatot figyelembe véve. Hát így van, és már most látom, hogy nem lesz beszalagozva a pálya, nem lesz rendesen kinyirazva a pálya, a bíró az gondolom, hogy a srácnak az anyja lesz, vagy nem tudom ki lesz, de hát tavaly is például az egyik aranyérmemet úgy veszítettem el, hogy azt mondták, kívülről bekiabált a srác a bírónak, aki egy családtagja volt, hogy kilógott az első kerék, és mindenki így átnézte, és ilyenkor nem is szabadna a bíró figyelembe vegye, de a bíró azt mondta, hát akkor ez 5 pont. Úgyhogy én őszintén azt mondom, hogy azért megyek már ezekre a falusi házi versenyekre el, hogy legyen eredmény a federációnál, meg legyen eredmény kifele is, legyen, amit leközön a federáció a UCI fele, ugye kapjuk meg, a Románia kapja meg ezeket a nemzetközi pontokat, mert ugye most már lassan oda fogunk érni, hogy szerintem, hogy nem is a következő olimpián, az azután való olimpián már ott lesz a sport, és akkor megint fel fog ébredni itt Románia, meg mindenki, hogy itt van egy olimpiai sport, nincs egy pályánk se, nincs egy versenyzőnk se, és akkor próbáljuk majd ugye bottal felzárkóztatni a versenyzőket, hogy érjenek oda egy olimpiai színvonalra, de hát hogyha nincs pálya, akkor nincs ahogy, ezt fel kell fogni. És az a vicces, hogy tényleg egy pályához most nem kell több 100 000 vagy több millió eurós befektetés. Én annyiszor mondtam itt a városban is, hogy menjünk ki, annyi oszlopot, annyi betont feltörtek, valahol az le van oda téve egy szemétdombra, én megyek, megmondom, az a betontömb kell, az kell, hozzanak egy darut és valahol adjanak egy területet, és dobjuk össze a szemétdombból, lehetne olyan pályát csinálni, hogy az valami hihetetlen lenne, és sajnos nem. Majd aztán, amikor bekerül az olimpiára, akkor majd fogjuk vakarózni, meg fogunk nézelődni, hogy még itt van egy euró, vagy még egy olimpiai sport, és nincsen egyszerűen képviseletünk rajta. Abi, köszönöm a beszámolódat, sok sikert kívánni neked akkor a hétvégére, inkább ezeket a dőeket. Évek óta panaszkodsz, semmi sem változott. Hát igen, de úgy sem fogom elengedni, mert egyszerűen tényleg az a baj, hogy mondják, hogy nincs utánpótlás, meg egyedül vagyok ebben a városban, de hát nincs is ahogy legyen, mert mikor szegény kisrácnak a szüleik, volt 2 tanítványom, 2 srácnak vettek 1000 eurós bringákat, meg kimentünk edzeni ugye a lóhoz, és akkor jöttek a helyi rendőrség, hogy nem lehet. De hát ilyen hozzáálláson nincs is ahogy utánpótlás neveljél, meg ilyesmi. De hát, és tényleg egy minimális befektetésről lenne szó, vagy nem is tudom, hogy mekkora, nem is kéne lehet befektetni sem, mert hogy annyi mindent felástunk, meg széttörtünk az elmúlt időben itt, hogy annyi betonelemünk van valahol letéve szerintem, hogy világszintű triálpályákat lehetne csinálni csak a szemétből. Akkor záró gondolatként augusztus 11 gyakorlatkísérlet. Így van, hétvégén. Számít, azt gondolom, a közönségre. Igen, hát ez ilyen, épp úgy is lőttük be, hogy ilyen este legyen, egy nagy koncert előtt, hogy minél több ember legyen, mert ugye a tavaly is ilyen azért végül is, tavaly ugye levettek a főszínpadról és el akartak tenni egy kis ligba, és én azt is mondtam, hogy nekem épp az a lényeg, hogy legyen ott több ezer ember, egy kicsit húzzon, egy kicsit drukkoljon, már az még nekem lehet, hogy pont az adja meg azt az utolsó 2 ugrást, amivel megdöntem a rekordot. Sok sikert, köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Orbán Balla Gabi volt a stúdiónk vendége, a műsoraink folytatódnak, Grubisics Levente vagyok, további jó rádiózást. Nem sokára zenés műsor Nagy Szabolccsal, most viszont ajánlatok a partnerektől, és benne a Szigfest reklámja. Na gyerekek, én közben hazaértem, és észrevettem, hogy most keltem fel nemrég, és észrevettem, hogy nincs meg az outrója a Sepsi rádiós interjúnak, úgyhogy nem maradt más hátra, ennyire lett volna ez a videó. Ha tetszett, oda a dolgod, iratkozz fel, kapcsolj kis csengőt, kis harangot, nyomd meg, hogy all notification, hogy nem olyan semmiféle feltöltésről. Itt van az Instagramon, ott is kövess be, ott vagyok a legaktuálisabb, oda teszek fel legfrissebb dolgokat, ott tudod meg, mit folyik velem, ott tehetek a sapkák és sírmis sapkák is. Mai napi komment az ment ide. Én Orbán Gabi voltam. Peace!
szopjanak a kékek, szopjanak a kékek, szopjanak a kékek. Dobjad a lájkot, dobjad a lájkot, dobjad a lájkot.